vážení prítomní. Tisztelt Dnes sme sa tu stretli pri otvorení výstavy venujúcej sa téme Prvej svetovej vojny, ktorú sme príznačne nazvali veršom z básniek, z krvavých sonetov nášho básnika Hviezdoslava. Ma egy olyan kiállítás megnyitóján jöttünk össze, amelyet az első világháború emlékének szenteltünk, és a nevét Hviezdoslav Krvavé szoneti véres szonettjei című versének egy vers sorában neveztük el, és nemzet nemzetre rohant. Možno ste začali rozmýšľať, že prečo Székesfehérvár a Bratislava? Talán elgondolkoztak azon, hogy miért pont Pozsony és Székesfehérvár. Okrem toho, že máme spoločnú históriu korunovačných miest, Azon kívül, hogy közös történelmünk van, mindkét város koronázóváros volt. objavili sme, že v novembri 1989, len týždeň po našej revolúcii, Rájöttünk, hogy 1989 novemberében, csak egy héttel az akkori forradalom után mesto Bratislava a mesto Székesfehérvár podpísali partnerskú zmluvu. Pozsony város és Székesfehérvárosa egy partneri szerződést írtak alá. 26 rokov, už možno povedať, pomaly to bude, sa tá zmluva nenaplnila. Lassan ennek már 26 éve lesz, és a szerződés még mindig máig nem teljesedett. Došli sme k názoru, že tých 25 rokov je dobrý čas, aby sa tá zmluva konečne naplňať začala. Úgy véltük, hogy 25 év éppen kellő idő arra, hogy most már végezzünk is valamit a szerződés keretében. Dovolte, aby som mikrofónu pozval prvého zástupcu starostu mestskej časti Bratislava Staré mesto. Engedjék meg, hogy a mikrofonhoz Pozsony óváros kerülete polgármesterének első helyettesét szólítsam. Pána architekta Lubomíra Boháča. Lubomír Bohács építőművész urat. Dobrý večer. Vážený pán primátor Székesfehérváru, dr. András Cserpalkovics. Jó estét kívánok, tisztelt dr. Cserpalkovics András úr, Székesfehérvár polgármestere. Vážený pán viceprimátor, pán Péter Roth s kolegami z mesta Székesfehérvár. Tisztelt Roth Péter úr, Székesfehér alpolgármestere és Székesfehérvári kollégáinak. Vážení priatelia z Veľvyslanectva Maďarskej republiky, pán Harmati s kolegami. Tisztelt barátainknak, Harmatinak és kollégáinak Magyarország nagykövetségéről. Priatelia z Balasieho inštitútu v Bratislave. A Pozsonyi Balasi intézetből kollégáknak. Vážení zástupcovia Združenia Kráčkároš, pán István Némec s priateľmi. A Krajcáros alapítványtól Németh István úrnak és barátainak. Vážení prítomní, vítajte v Bratislave v Zicsiho paláci. Tisztelt jelenlevők, üdvözlöm Önöket Pozsonyban, az Icsi palotában. Mestská časť Bratislava Staré mesto v spolupráci s občianskym združením Kráčároš z maďarského mesta Székesfehérvár dnes otvára výstavu. Pozsony óvárosi kerülete a Magyarországi Székesfehérvári Krajcáros Alapítvány civil szervezettel együttműködésben ma megnyitja a és Nemzet nemzetre rohant című kiállítást. A národ doboril sa na národ, nazvanú podľa verša z krvavých sonetov, ktoré Hviezdoslav napísal na tému Prvej svetovej vojny. Mely nevét Hviezdoslav első világháborús témájú költeményének a véres szonettek egy verssorából kapta. Výstava nám ukáže obrazy, ktoré namalovali súčasní maďarskí maliari ako svoju reflexiu na udalosti spred 100 rokov, nie však na oslavu vojny, ale ako smutnú a súčasnú pripomienku, veď nakoniec vojna je už tu zase, dokonca v našom susedstve, v susednom štáte a Ukrajine. A kiállítás azokat a képeket mutatja be, melyeket a kortárs magyar festőművészek a 100 év előtti eseményekről szóló reflexióként festettek. Nem a háború ünnepléseként, hanem szomorú mai emlékeztetőként, hiszen a háború újra itt van, méghozzá egy szomszédos országban, Ukrajnában. Mesto Székesfehérvár má k našej Bratislave blízko nielen preto, lebo my starší si pamätáme, že vyrábajú známe autobusy Ikarus, ale najmä tým, že to bolo stovky rokov korunovačné mesto Uhorských kráľov, u nás známe ako stoličný Belehrad.
Székesfehérvár városa városunkhoz, Pozsonyhoz közel áll, nem csak azért, mert az általunk ismert Ikarus buszokat ott gyártották, az idősebbek erre emlékeznek, hanem különösképp azért, mert a szlovákul Stolični Belehrad néven ismert város több száz évig a magyar királyok koronázó városa volt, míg később a török veszély miatt Pozsony vált azzá 3 évre. Teda až do doby, kedy pod vplyvom tureckého nebezpečenstva stalo sa na ďalšie 300 rokov korunovačným mestom práve naše mesto Bratislava. Tehát városunk Pozsony további 300 évig volt koronázó város. Vtedy sa nazývala ešte Veľká vojna, prvou sa nazvala až keď sa začala tá druhá, ktorá bola ešte horšia. Začala sa 28. júla 1914 vyhlásením vojnového stavu v Srbsku. A nagy háború, akkor még így hívták, az első nevet csak akkor kapta, amikor kitört a második, még rosszabb háború. 1914. július 28-án a szerbiai hadiállapot kihirdetésével kezdődött. Ako odpoveď za vraždu následníka trónu Františka Ferdinanda s manželkou Zsófiou v Sarajeve presne mesiac predtým. Ami válasz volt Ferenc Ferdinánd trónörökös és felesége Zsófia pont 1 hónappal korábbi szarajevói meggyilkolására. Z celého dnešného Slovenska bolo mobilizovaných okolo 400 000 mužov, čo bola vtedy zhruba 1/7 obyvateľstva. Nikdy sa domov nevrátilo 70 000 z týchto ľudí. A mai Szlovákia területéről a 4 év folyamán összesen 400 000 férfit mozgósítottak, ami az akkori lakosság 1/7 jelentette. Ezek közül sohasem tért vissza kb. 70 000. Z územia Bratislavskej župy boli muži povolaní do 72. pešieho pluku Bratislavského infanterii regiment a do 13. uhorského honvédského regimentu. Pozsony megye területéről a férfiakat a pozsonyi 72. gyalogezredhez és a 13. magyar honvédsereghez hívták be. A že potom išlo krvavo a smutne svedčia dobové záznamy z 23. augusta, keď sa začala v Holiči ofenzíva s cieľom prekvapiť ešte neskúsené ruské oddiely. A korabeli feljegyzések tanúsítják, hogy a további események véres és gyászos kimenetelek voltak. Már 1914. augusztus 23-án megkezdődött a Halicsi offenzíva, melynek célja az akkor még tapasztalatlan orosz alakulatokon való rajtaütés volt. Prvý deň to išlo v celku úspešne, ale potom nastali ťažké straty, ktoré dosiahli 30 až 50% zo zúčastnených oddielov. De csak az első nap volt sikeres. Azt követően a résztvevő alakulatok súlyos 30-50%-os emberéletveszteségeket szenvedtek el. Spomeniem aspoň to, že z 2. práporu Bratislavského a 13. honvédského polku padlo 53 vojakov v prvých dňoch ofenzívu. Zvlášť vysoký bol aj počet padnutých dôstojníkov. Legalább annyiról említenék meg, hogy a pozsonyi 13. honvédezred második zászlóaljából már az offenzíva első napjaiban 53 katona esett el. Különösen magas volt az elesett tisztek létszáma. Musíme si však uvedomiť, že to nie sú len čísla. Za každým je jeden zmarený život mladého muža, jeho rodiny, matky, za nimi zostali mladé vdovy s malými deťmi. Tudatosítanunk kell azonban, hogy nem csak számokról van szó. Minden egyes szám mögött egy-egy kárba veszett fiatalember élete van. Családja, édesanyja élete. Ezek után a férfiak után fiatal özvegyek és kisgyermekek maradtak. Císar František Jozef I mal osobné heslo Viribus Unitis, po slovensky spoločnými silami. Vtedy to však nepomohlo. 10 miliónov mŕtvych na všetkých stranách a rozpad veľkých mnohostoročných krajín ako Rakúsko, Uhorsko, Cárske Rusko, Osmanské Turecko, ale aj Nemecko. Első Ferenc József császárnak saját jelszava volt. Viribus Unitis, egyesült erővel. Akkor ez azonban nem segített. 10 millió halott volt minden oldalon. Nagy, több száz éves országok bombottak fel. Ausztria, Magyarország, cári Oroszország, az oszmán Törökország, de Németország is. A ďalšie osudy, ktoré prerastli do druhej svetovej vojny, sú vlastne tiež dôsledkom tej prvej svetovej vojny. És további országok, melyek sorsa később az első világháború következményeként a második világháborúhoz vezetett. A
Po vojne sa naše osudy rozdelili, z Maďarska a Slovenska sa stali samostatné krajiny. A háború után sokszor szétvált. Magyarország és Szlovákia önálló országokká váltak. Už nie monarchie, ale republiky. Már nem monarchiák, hanem köztársaságok voltak. Až na výnimku krátkych zaváhaní počas druhej svetovej vojny, čo platí pre obidve krajiny. És mindkét országban a világháború alatti rövid ideig tartó ingadozásokat követően Dnes sú to demokratické a partnerské krajiny. ma mindkét ország demokratikus és partnerország. Teda spomeňme na to cisárovo a kráľovo Viribus Unitis a spoločnými silami Jusson eszünkbe a császár Viribus Unitisa és egyesült erővel už nič podobné nedopustíme. már soha semmi hasonlót ne engedjünk megtörténni. A tým našim starým, pre niektorých prítomných mladších, už prastarým otcom, Nagyapáinknak, az itt levő fiatalabbak esetében dédapáinknak doprajme večný pokoj, kívánjunk örök nyugodalmat, aj náš sľub, és fogadjuk meg, že na nich nezabúdame a nezabudneme. hogy nem felejtjük el őket sem most, sem a jövőben. Ďakujem, pán prvý vicestarosta. Dovolte, aby som mikrofónu pozval primátora mesta Székesfehérvár, pána doktora Andrása Cserpákoviča. Nech sa páči, pán primátor. Köszönöm a polgármester úr, és most engedjék meg, hogy a mikrofonhoz Székesfehérvár polgármesterét, dr. Cserpákovics András urat szólítsam. Kedves hölgyeim és uraim, nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket. Milé dámy, milí páni, veľmi srdečne a s veľkou úctou vás pozdravujem. Engedjék meg, hogy külön köszöntsem Pozsony városának képviselőit, a nagykövetség kedves képviselőit, és köszöntsem Székesfehérvárról érkezett barátainkat is. Dovolte mi, aby som osobitne pozdravil zástupcov mesta Bratislavy, našich kolegov, priateľov z veľvyslanectva Maďarska, ako aj našich priateľov, ktorí prišli zo Székesfehérváru. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy ma itt lehetek, hogy egy koronázó városból egy koronázó városba érkezhettem. Je pre mňa veľkou cťou, že dnes sa môžem nachádzať tu, že som prišiel z korunovačného mesta do korunovačného mesta. Engedjék meg, hogy külön megköszönjem Pozsony városának azt, hogy befogadta ezt azt gondolom, hogy közösen is értékelhetően fontos kiállítást. Dovolte mi, aby som sa osobitne poďakoval vedeniu mesta Bratislavy za to, že prijalo toto, myslím si, že pre oba národy, obe krajiny, zvlášť hodnotnú výstavu. Mindenképpen ezt egy nagyon fontos jelnek tartjuk az együttműködés tekintetében. V každom prípade to pokladáme za veľmi dôležitý znak, znamenie v rámci našej spolupráce. Engedjék meg, hogy külön megköszönjem azoknak a civil szervezeteknek, illetve a Krajcáros Alapítványnak, akik sokat tettek annak érdekében, hogy ma itt lehetünk ezen a kiállítás megnyitón. Dovolte mi, aby som vyslovil osobitné poďakovanie tým občianským združeniam, medzi nimi nadácii Krajcáros, ktoré urobili veľa preto, aby sme sa dneska tu mohli stretnúť. Köszönöm elnök úrnak és Pozsonyi Székesfehérvári Fejér megyei munkatársainak egyaránt. Ďakujem pánu predsedovi a jeho spolupracovníkom zo župy Székesfehérvár. Miért fontos ez a kiállítás? Prečo je táto výstava taká dôležitá? Azt gondolom, hogy erre a kérdésre többféle választ is adhatunk ma este. Myslím si, že dnes večer môžeme dať na túto otázku niekoľko odpovedí. Nyilvánvaló, hogy amikor az ember egy katonavárosból érkezik egy ilyen kiállításra, Székesfehérvár magát büszkén mondja a katonavárosnak, akkor különösen fontos számára egy ilyen tematika, amit ez a kiállítás megjelöl. Zjavne, keď človek prichádza z vojenského mesta a Székesfehérvár sa hlási za vojenské mesto, do ďalšieho mesta na takúto výstavu, tak pociťuje tematiku tejto výstavy za zvlášť významnú. Itt, amikor ezt a kiállítást megtekintjük, akkor arcokat, rajtuk keresztül embereket, emberi sorsokat, családi sorsokat is átgondolhatunk. Keď si pozrieme túto výstavu, uvidíme na obrazoch tvár ľudí. Za nimi osudy, ľudské osudy celých rodín. Môžeme sa nad tým zamyslieť.
Katona emberek portréja köszön ránk vissza, akik mellett mögött ott volt egy család, aki valakit hazavárt egy édesapát, egy testvért, egy férjet, aki adott esetben nem érkezett aztán meg. Vidíme na obrazoch portréty vojakov, na ktorých čakali doma matky, otcovia, súrodenci a ktorí nakoniec sa nevrátili. És ezek a sorsok, ezek nem csak azt üzenik nekünk, hogy 100 évvel ezelőtt valami tragédia történt, hanem mind a mai napig vannak hatásai ennek a tragédiának, ezt pontosan tudjuk. Tieto osudy nám neodkazujú len to, že pred nejakými 100 rokmi sa stala tragédia, ale táto tragédia má dozvuky až do dnešného dňa. To vieme všetci. És engedjék meg, hogy ezt éppen Gyóli Gézával, az ő életével személyesítsem meg. A dovolte mi, aby som to personifikoval práve osobou Gézu Gyóniho, jeho životom. Ugye őtőle hallhattunk egy gyönyörű, és azt hiszem, hogy a háború borzalmait igenis visszaadó költeményt. Pred chvíľkou sme si mohli vypočuť od neho jednu báseň, ktorá je prekrásna a veľmi, veľmi nám priblížila útrapy a vojny. Az ő élete nagyban kötődik megyénkhez és Székesfehérvárhoz egyaránt. Jeho život je úzko spätý s našim mestom Székesfehérvár aj s našou župou. És ez tetten érhető mai napokban is, hiszen az egyik leszármazottja Gyóli Gézának, az sokáig Székesfehérvár képviselője és egyik legjelentősebb iskolájának igazgatója is volt. O tom svedčí aj to, že jeden z potomkov Gézu Gyóniho bol poslancom mesta Székesfehérvár a dlho bol aj riaditeľom jednej školy v Székesfehérvári. De a hivatalos teendői mellett elsősorban egy kiváló történelemtanárról beszélünk. Ale v prvom rade hovoríme o vynikajúcom profesorovi dejepisu. Volt olyan szerencsém, hogy tanár úr engem is oktatott történelemre. Mal som to šťastie, že pán profesor učil aj mňa dejepis. És bizony ezeken a történelem órákon sokszor mondta el az ő nagypapájának sorsát, életét és családjára gyakorolt hatását. A veru na týchto hodinách dejepisu nám často rozprával o živote a osude svojho detka a o tom, aké to malo jeho osud, aké mal vplyvy na celú rodinu. Amikor a nagy háborúról beszélt, akkor mindig felhívta a mi figyelmünket arra, hogy mindenjükünk családjában van olyan, aki ebben érintett, adott esetben áldozat és hős. Keď nám rozprával o veľkej vojne, tak nás upozorňoval na to, že každý z nás má v rodine takú osobu, ktorá bola dotknutá touto vojnou, prípadne sa stala obeťou vojny a hrdinom vojny. Emiatt természetesen nem mondhatjuk azt, hogy ez a régmúlt, és ezzel nekünk nincs dolgunk, és nem kell foglalkoznunk. A práve preto samozrejme nemôžeme tvrdiť, že toto je dávna minulosť, že s tým my nemáme dočinenia a nemusíme sa tým už zaoberať. A háború borzalmait emberek élték át. Strasti vojny prežili ľudia. És számomra a kiállítás ezt adja vissza, ezeket az emberi tragédiákat, családok élethelyzetét, életsorsát. Pre mňa táto výstava nám priblíži práve životy, osudy týchto ľudí, týchto rodín. És ezért köszönöm külön a civil szervezeteknek az ötletet, és a művészeknek azt, hogy ezt megvalósították alkotásaikkal. A preto osobne ďakujem občianskym združeniam za ideu, za nápad a umelcom za to, že tento nápad zrealizovali. És természetesen, amikor ezeket az alkotásokat majd nézzük, akkor az ebből fakadó felelősségünkre is felhívják ezek az alkotások a figyelmet. Keď si budeme pozerať tieto diela, tak samozrejme tieto diela nás upozornia aj na to, že aj my máme zodpovednosť. Igenis felhívják arra a figyelmet, hogy miközben persze ma is vannak problémáink, adott esetben vitáink, de igenis az együttműködés lehetőségeit érdemes és kell az ő emlékük okán is és ápolása okán is keresnünk. Upozorňujú nás na to, že i keď možno máme aj dnes problémy, prípadne nejaké spory, diskusie,
ale napriek tomu musíme hľadať cestu spolupráce, porozumenia, už aj vzhľadom na pamiatku toho, čo sa stalo pred tými 100 rokmi. És nem elfutni kell adott esetben a viták elől, hanem azokat fel és meg kell oldanunk. Pred diskusiami, pred spormi netreba utekať, treba ich odkryť, odhaliť a vyriešiť. És azt hiszem, hogy a civil szervezetek együttműködése, adott esetben a civil szervezet és egy kerület együttműködése az erre ad nekünk mindenképpen megint egy jó célt, és annak egy kiváló megvalósítását. A myslím si, že spolupráca občianskych združení, v konkrétnom prípade jedného občianskeho združenia s jednou mestskou časťou nám dáva svetlý príklad a nasledovania hodný príklad, ako sa dajú tieto veci riešiť a vyriešiť. Nagy megtiszteltetés volt tehát számunkra, és nagy öröm volt alpolgármester úrral, képviselő asszonnyal együtt eljönni ide Székesfehérvárról, és itt Pozsonyban részt venni egy kiállítás megnyitón. Pre nás bola veľkou cťou, že sme mohli prísť do Bratislavy s pani poslankyňou a s pani vicestarostkou a mohli sme sa zúčastniť na otvorení výstavy tu v Bratislave. De legalább ennyire köszönjük azt gondolom nagyon komoly egyeztetést és tárgyalást, amit az elmúlt órákban eltölthettünk itt Pozsonyban. Ďakujeme aj za tie veľmi hodnotné rozhovory a konzultácie, ktoré sme tu mohli v uplynulých hodinách absolvovať tu v Bratislave. Ezen az egyeztetésen Pozsony városának vezetőivel abban állapodtunk meg, hogy ezt a bizonyos 1989-ben kötött megállapodást tartalommal fogjuk ki és megtölteni. V rámci rozhovoru so zástupcami vedenia mesta Bratislavy sme sa dohodli na tom, že tú zmluvu, ktorú sme podpísali ešte v roku 1989, naplníme obsahom. Azt gondolom, hogy ez a kiállítás ezt egyfajta felelősségi is teszi a mi számunkra. A myslím si, že táto výstava nám to aj udeluje ako zodpovednosť. És úgy váltunk el egymástól, hogy reméljük nem kell 26 évet várni arra, hogy a következő ilyen tartalom is megjelenhessen ebben az együttműködésben. Dneska sme sa rozlúčili slovami, že dúfame, nebudeme musieť čakať ďalších 26 rokov na to, aby sme sa znova stretli. Nyilvánvaló, hogy 89 utáni pár évben mindenki egészen más feladatokkal és problémáknak a megoldásával volt elfoglalva. Je zrejme, že v rokoch, ktoré nasledovali po 89. všetci sme mali iné starosti a zaoberali sme sa inými úlohami. De több mint 2,5 évtized eltelt. Ale uplynuli 2,5 desaťročia. Lassan már ez is a történelem része. Pomaličky už aj to sa stáva súčasťou dejín. És én bízom benne, hogy így 26 év után, de mégiscsak elkezdünk tartalommal feltölteni ezt a fajta együttműködést. A ja dúfam, že po uplynutí 26 rokov predsa len začneme spoločne naplniť túto zmluvu obsahom. Székesfehérvár ebben elkötelezett. Mesto Székesfehérvár to dáva za záväzok. És ezt a fajta elkötelezettséget hoztuk magunkkal ma Fehérvárról, közösen barátainkkal együtt. A spolu s našimi priateľmi sme dneska prišli s týmto záväzkom zo Székesfehérváru. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak. Ďakujem pekne, že ste si ma vypočuli. Kívánok mindenkinek szép estét és jó beszélgetést. Všetkým prítomným želám príjemný večer a príjemné rozhovory. És engedjék meg, hogy nagy tisztelettel és szeretettel hívjak meg mindenkit Székesfehérvárra, ahogy mi szoktuk mondani, nemzetünk történelmi fővárosába. A dovolte mi, aby som všetkých prítomných srdečne a úctivo pozval do našho mesta Székesfehérváru, ktoré nazývame aj hlavným mestom nášho národa. Isten önökkel!